Ha Kecskeméten vagy környékén keresel állást, vagy a csapatodat bővítenéd, valószínűleg velünk fogsz találkozni. Bemutatom a kecskeméti Jobkapitált. Betty vagyok. Én vagyok az, aki addig görgeti a LinkedIn-t, amíg meg nem találja a tökéletes fehér galléros kollégádat. Ági vagyok, a kék galléros projektekért felelek. Ha pörög a gyártás, én hozom az embereket, hogy a gépek egy percre se álljanak. Vivi vagyok, az álláskereső körangyala. Segítek megalkotni a CV-det, és felkészítelek az interjúra, hogy magabiztosan sétálj be. Pillanat. Nóri vagyok. Én vagyok az, hogyha beesik egy hatalmas létszámigény, és tegnapra kell 20 ember, én felpörgettem a névjegyzéket, és holnapra ott a csapat. Daniela vagyok, engem nem a tárgyalókban találsz meg, hanem a gyárakban és a raktárakban. Pontosan jól tudom, hogy milyen egy jó targoncás és egy CNC operátor, hiszen minden nap velük beszélek. Timi vagyok, a vezetői pozíciók specialistája. Összekötöm a top menedzsereket a legjobb piaci lehetőségekkel, mert hiszem, hogy a sikeres cég a vezetésnél kezdődik. Bea vagyok a bérszámfejtő, miközben a többiek pörgetik a toborzást, én vagyok a háttérben a pontosság és a biztonság garanciája, mert a jó munkahely a pontos fizetésnél kezdődik. Vivi vagyok, én vagyok a friss energia. Gyakornokként a legjobbaktól tanulok, besegítek a toborzásba, és brutál tempóban pörgetem az adatbázist. Különböző területek, de a célunk ugyanaz. Közelebb hozni egymáshoz a jó cégeket és a jó jelölteket. Nyomj egy lájkot a Jobkapitál csapatára, és ugorj be hozzánk, ha a közelben jársz.